A propaganda támogatója a MOL. A propaganda felvillanyozó beszélgetéseit a Volvo C40 Recharge támogatja. ...2123-ban, tehát pontosan 100 év múlva Budapesten és Magyarországon már csak és kizárólag mesterséges környezetben fognak élni az emberek, hiszen akkor már nem lehet kimenni a környezeti hatások miatt a levegőre, a Dunában már alig lesz víz. Tehát ha valaki kimegy egy ilyen műanyag búra alól, akkor az rövid határidőn belül meghal. Bánocki Tibornak és Szabó Sarolta animátornak ez a fantáziája, ez 7 évig készült, tehát 7 évig ültek egy képernyő előtt, néha persze forgattak színészekkel, hogy vászonra álmodják ezt az új magyar animációs filmet, aminek az a címe, hogy a műanyag égbolt. 2023 elején úgy tűnik, hogy ez a film az egyetlen olyan magyar film, ami komoly nemzetközi visszhangot tud kiváltani, hiszen a Berlinálén debutált. Most a propagandában nagyon különleges budapesti helyszíneken fogunk az alkotókkal a jövőről beszélgetni, hogy milyen lesz a magyar jövő, ami persze mindenkié. Turista hajó itt a Dunán. Olyan érdekes, hogy már egy hajó is tulajdonképpen olyan modern, hogy folyamatosan a jövőben élünk, a jelenben is, nem? Igen, hát érdekes, hogy le van zárva. Tehát, hogy tulajdonképpen már ez egy műanyag, ha jól látjuk, akkor... Ez már a műanyag égbolt. Tibi, itt vagyunk a műanyag égbolt alatt. Látod ezt? Hát igen, most már a páncél, tulajdonképpen az emberiség eljutott eleve oda, nem, hogy a páncél, vagy minden páncél lehet kellemes, vagy esztétikus. Vagy erről más a véleményed? Hát, hogy sose igazi. Tulajdonképpen ugye a mi világunkban a védekezés fontos része az, hogy a város fölött van egy ilyen óriási, óriási búra. Amikor a két főhősünk elindul ebből a világból, ugye ők hosszú idő után az első emberek, akik megtapasztalják azt, hogy milyen odakint lenni, milyen lehetett régen élni, amikor még szabadon kimehettünk. Hogy ebből kijöhess. Mondjuk mi még kijöhetünk, indulhatunk is. Teste felbecsülhetetlen érték közösségünk számára. Munkatársaink holnap a nyomkövető segítségével lokalizálják őt. Mi alapján választottátok ki a helyszíneit? Amikor ez megtörtént az íráskor éjszakaszában, hogy megtaláltuk Budapestet, Magyarországot, akkor ez iszonyúan megtermékenyítően hatott az egész processzre. Hát, hogy Magyarország is megérdemel egy világvégét, nem? Hát igen, tulajdonképpen a ti filmetekben világvége van, igen, tehát ahogy azt megszoktuk a nagy hollywoodi filmekben, a jövő veszélyes, a jövőben az emberiség elpusztítja magát, de mégis túlél. Mi azt gondoltuk, hogy a mi sztorink ugye nem a katasztrófáról szól, nem arra, hogy hogyan omlik össze a civilizáció globálisan és Magyarországon, hanem már egy olyan időben szerettünk volna megérkezni, amikor már mindezen túl vagyunk. Tehát felszámolódott a civilizáció, eltűntek a növények, állatok, és az embereknek pici populációja próbál túlélni itt-ott, amott ezt nem tudjuk, hogy hány helyen. Akkor már nem 8 milliárdan vagyunk, vagy 10 milliárdan, hanem megfogyatkoztunk? Hát jóval kevesebben. Valójában nem is tudjuk, hogy van-e élet Budapesten kívül. Valójában Magyarország, vagyis hát tulajdonképpen Budapest, és azon belül is a pesti oldal, az egy búdával lezárja magát. Ilyen búra, mint ez? Hát igen, ilyen. Tehát egy műanyag, tulajdonképpen napelemként is funkcionáló, okos búda, és tulajdonképpen itt a Duna mentén építenek egy falat, és onnan fog a búda elindulni, és mi rajzoltunk egy kört, hogy mit fed le ez a búda. Azon kívül semmi nincs. Magyarul a búrán kívül ti azt mondjátok, hogy veszélyes a levegő.
Veszélyes a légkör, tehát nem lehet már úgy kint lenni. A légkör nem veszélyes, tehát tudsz élni, tudsz lélegezni, van oxigén, ami veszélyes, az az időjárás. Tehát annyira extrém, szélsőséges az időjárás, hogy napi szinten óránként váltakozhat az, hogy homokviharok vannak, óriási esők vannak, elektromos viharok vannak, ezért egy ilyen védelmet is nyújt a Bura a városnak. Tehát a budai oldal az teljesen lakatlan, onnan minden házból építőanyagot beholtak ugye Pestre, hiszen az, hogy egy bizonyos mennyiségű ember tudjon létezni ez alatt a búda alatt, ugye építkezni kell, de mivel korlátozott ennek a búdának a kerülete, ezért ugye csak felfelé tudnak építkezni, ahhoz ugye kell építőanyag. Magasabb házak vannak? Magasabb házak vannak. Kivéve ugye itt a szélén a búdának, tehát amivel gondunk van, az a parlamentnek a kupolája, mert ugye az kilóg a búdából, úgyhogy azt valahogy meg kell oldani. Igen. Azt valahogy meg kell lejjebb oldani. Kell majd helyezni. Lejjebb kell majd. A jövőben megtörténik a búraépítése. Most a hidaknak akkor, ha nincs Budán élet, semmi szerepe? De egyetlen egy hídnak lesz szerepe, az épp itt a Lánchídnak, és majd a Gresham palotának. Innen megy a főhősünk egy a Búdán kívüli helyszínre, ahol majd neki ott nagyon fontos feladata lesz. Megkeresem Nórát. Ebben a városban mindenki el akarja halasztani, hogy a telepre küldjék. Neked miért a rohadt sürgős? Meg tudod csinálni, vagy nem? Itt inkább az a kérdés, hogy te képes vagy rá. Miért kell, hogy a jövőről mindig úgy gondolkozzunk, hogy az fájjon? Hát lehet. Hát azért, mert jelen pillanatban egy olyan világban élünk, ahol muszáj ezzel szembesülni. Én azt gondolom egyébként, hogy az összes úgymond disztópikus, posztapokaliptikus filmről úgy jössz ki, hogy végül is azért megmentettük a világot. Végül is azért van valami fajta megoldás számunkra. Mi ezen akartunk egy picit csavarni, tehát hogy nálunk is van megoldás, csak az nem biztos, hogy az, amit az ember vár. Nektek fontos volt, hogy mekkora ez a terület, ahol még emberek élnek? Tehát, hogy ennek a realitása, hogy mi az, ami kicsi vagy nagy itt, hány ember fér ide, az számított? Egy olyan önfenntartó társadalmat hoztunk létre, amiben a szabályok azt mondják, hogy se nem csökkenhet, se nem nőhet ez a társadalom. Tehát mi azt gondoltuk, hogy mondjuk a 2 millió fő Budapest lakossága, az be tud ebbe a körbe tulajdonképpen szorulni. És mondjuk még az is szerintem érdekes volt abban, hogy azért ez egy pici tér, egy nem túl nagy szétterülő város, hogy ha így ránéz, látsz egy ilyen totát, abba ez egy ilyen, olyan legyen, mint egy ilyen szívszorítóan icipici vízcsepp, ami ott a sivatag közepén csillog. Miért 50 éves korig élhetnek az emberek a ti világotokban? Egy olyan életkort szeretünk volna találni, amiben tulajdonképpen élhetsz egy teljes életet, ki tudsz teljesedni a munkádban, a családodban. Egy olyan társadalmat akartunk létrehozni, ami élhető, amiben lehet boldognak lenni. Tehát nem egy 1984 típusú, disztópikus, nagyon depressziós dolgot, hanem tulajdonképpen itt az élet ugyanúgy folyik, csak meg van mondva, hogy meddig lehet élni. Az 50 év az fájdalmasabb, mint a 60 év. Az 50 év szerintem a mai nézőnek az egy olyan kor, ahol még nagyon azt képzeli, hogy még van tovább. Tehát akkor még erejtejében van, vagy persze. Rengeteg ember akkor vált szakmát, vagy... Ne, és egy 51 éves, nézzetek rám. Engem öltött meg ebbe a filmbe, engem ti megöltetek. De mi is közel járunk el. Mennyi vagy? Én 45. Persze, magadat megúsztad, te mennyi vagy? Én 47 vagyok. Na, tehát... hát akkor, és csak én hallok meg ebbe a filmbe. Itt ülünk vagyunk hárman. Át fog változni. Nem engedem meg. Tudod, hogy ez így van. Mit gondol, mi ez? Természet tréfája, vagy valami bosszú? Üdvözöllek titeket az Édenkertben.
Budapestnek ez jelenleg szerintem az egyik legkülönlegesebb helyszíne, ami a jövővel összefügg, ez ugye a Biodóm, ami a budapesti állatkertnek a része, és köszönjük szépen a fővárosnak, a Budapestnek, vagy az állatkertnek, hogy itt forgathatunk, de ez egy nagyon érdekes állapot, ez félig van kész, de már így is nagyon-nagyon jól tükrözi, hogy amit ti elképzeltetek a filmben, az is valami ilyesmi, nem? Igen, abszolút. Ugye mi már Angliában létezik egy Eden projekt nevű hely, ami szintén hasonló ahhoz, amit Budapesten a Biodommal készül. Ugye az is egy ilyen érdekes előképe volt ennek a városnak a számunkra, de most először... Oda elmentetek egyébként? Nem, soha nem jártunk ott, ezért izgi, hogy most először tapasztalunk meg mi is egy ilyen teret. Egyébként miért ez a címe a filmnek angolul, hogy white plastic, tehát hogy fehér műanyag égbolt? Hát, hogyha ránézel erre a tetőszerkezetre, akkor látod, hogy a műanyag fólia rétegek alkotnak egy ilyen fehér opálos hatást. Tehát, hogy nem látsz ki víztisztán ebből a búrából, hanem egyfajta szűrőként működik így a látásunk számára. És ezért gondoltuk, hogy az angol címnél szebben hangzik a White Plastic Sky cím dallamosabb, tehát amíg magyarban jól működött a műanyag égbolt, angolban egy kicsit kopogós volt, kemény, és ezért lett White Plastic Sky a címe. Lelépünk innen. Miskolcig kell eljutnunk, onnan már sima útunk lesz. Ott akarok lenni melletted, ameddig csak lehet. Miért vagy olyan biztos benne, hogy nem adnak fel minket azonnal, ahogy megérkeztünk? Animációs filmek világában ez a film, ez mit jelent? Hát érdekes, mert nehéz a filmet besorolni, akár animációs technikáját tekintve sem hétköznapi. Ugye forgattunk színészekkel, akiket átrajzoltunk, ez azért volt fontos, mert az a színészi játék, ami így egy életem ott van a vásznon, könnyebben volt követhető, mintha csak animáltunk volna. Ez már egy unikum, ez nem általános. A másik része az az, hogy ez egy olyan szerzői film, ahol a két alkotónak, Bánoszki Tibornak és Szabó Saroltának a teljes vertikumon, mint alkotói eszköztára benne van. Ezt a filmet ők találták ki, ők írták, ők tervezték a látványokat, ők rendezték, ők voltak azok, akik az egész filmet egybetartották, és megmondom őszintén, producerként, ha nem ők lettek volna ennek a gazdája, akkor lehet, hogy nem vágtam volna bele. Mert akkor a vállalás, hogy a mozifilmes színával ez megszólaljon, ami az olyan felkészültségű alkotók kellenek, mint amilyenek ők. Az írás alatt ugye volt egy képünk, hogy milyen világot szeretnénk ebbe a filmben látni, de nagyon hamar rájöttünk, ugye, hogy színészekkel kell felvennünk minden jelenetet, és hogy tulajdonképpen teljesen realisztikusan akarjuk megjeleníteni a szereplőinket, tehát hogy átrajzoljuk egy az egybe az élő felvételeinket. Ez azért is... Ezt látjuk itt? Igen. Most látom rajzot, de nincs még színe. Először nem, a szín nem volt érdekes, hanem az, hogy hogyan kerülnek ők bele a térbe. Tehát ugye amikor a rajzolt háttér, az tulajdonképpen már eltűnik, és egy ilyen, és tulajdonképpen a 3D-nek az elővázlata kerül be. Uh-huh. És hogy abban ők hogy tudnak működni. Te animációs filmben már szerepeltél? Nem. Na és akkor milyen volt így először? Először saját magad csinálni egy rajzfilm figurát, mert végén végül is te meg vagy rajzolva. Hát amikor csináltam, akkor nem gondoltam arra, hogy én egy rajzfilm figura leszek, de egyébként sokat vicceltem ezzel másoknak, hogy rajzfilm figura lettem. De egyébként ez tényleg egy érdekes helyzet. Te hogy tekintesz erre, hogy te itt Szamosi Zsófi vagy a vásznon, hogy az te vagy, vagy az egy megrajzolt karakter? Én szerintem attól tök jó az a film, hogy én vagyok, mert mint nyilván az a karakter, akit játszom, de hogy megjelennek az én gesztusaim, az én mimikám, tehát hogy nem egy beszélő fej, hogy körbefotóztak és akkor mozog a szám, de hanem egy teljesen részletgazdag színészetet visszaad a film. Amikor te ott voltál a kamerák előtt, az milyen szituációban történt meg? A forgatás az színész értelemben ugyanúgy zajlott, mint egy bármilyen más filmforgatás, viszont a körülmények meg teljesen másmilyenek voltak, tehát egy fotóműteremben forgattunk, fehér falak között, és tulajdonképpen nekünk kellett elképzelni folyamatosan az egész környezetet, amiben mi
mindig mutattak képeket, hogy ez kb. Így fog kinézni, meg úgy fog kinézni, és akkor mi hüledeztünk, hogy hú, meg ha, hogy ez mennyire menő. De hát különben egy üres térben voltunk, és akkor néha, ha le kellett ülni, beraktak egy széket nekünk, vagy egy kockát, vagy egy asztalt, hogyha valami olyan fizikai helyzet volt. Tehát, hogy a fizikai dolgokat végig tudjuk csinálni, ahhoz voltak ilyen építmények a térben. Nagy fantáziával kell rendelkezni, és kreativitással a színészeknek egy ilyen szituációban, hogy a semmiben képzeld el, hogy mégis ott vagy a legsűrűbb közegében, annak a disztópiás világnak, amiben mégiscsak játszódik ez a történet. De nagyszerű partnereim voltak a Tibor és a Sára, akik számomra mindig olyan volt, mint két szelid angyal, akik nagyon halkan egymás között is állandóan duruzsoltak, majd utána odafordultak, elmondták, hogy körülbelül mi lenne a helyzet is, hogy milyen feladatot kellene megoldanunk színészileg, és akkor csináltuk. Most már ez egy fejlettebb réteg, de ez még mindig köszönő viszonyban sincs azzal a szinte fotorealisztikus világgal, amit a moziban látnak a nézők. Nincs, tehát hogy itt meg kicsit jobb a modell, de igazából itt a fényeket próbáltuk, hogy akkor az merről jön a fény, az árnyékok merre vetülnek. Tehát itt már a hangulatot próbáltuk egy kicsit belőni, hogy milyen lesz az egésznek az atmoszférája. Tehát most, amit mondtuk, ha ennyi fajta képen kell, és ez még mindig nem a végső, ugye? Ez már a végső megmodellezett helyszín, de még nincs bevilágítva, még nincs kompozitálva, ami azt jelenti, hogy a kompozitálás során nyeri el tulajdonképpen a végső hangulatát a kép. Tehát itt még mindig minden nyers. Meg egy kicsit még mindig leválnak a színészek. Igen. Rajzolt háttérről, és aztán ez összeolvad. De miért hittél benne, hogy ez lehet jó? Megrendített a forgatókönyv, mikor elolvastam. És azt mondtam, hogy az élet milyen csodálatos, az élet élni akar. Hogy az ember milyen hiú, és mennyire önhitt, hogy azt gondolja, hogy az élet csak tőle élet. Holott a földi élet, vagy ha a világegyetemben gondolunk, a valószínűsége megvan, hogy máshol is lehetséges élet. Az élet az nem mi vagyunk? Az bizony nem mi vagyunk, hanem valami teremtő energia, fénnyel telített, káprázattal telített teremtő energia. Világléptékű történet. Szerinted egy ilyen filmfantázia, mint ez a műanyag égbolt, az mese, vagy ez hogy viszonyul a valósághoz? Te ezt így szereted elhinni, vagy ezt te hogy szemléled? Mert te belül is voltál, tehát hogy ez jövőbe oltott történelem, vagy mi ez? Az ember csak azért beszél, például ezt a történetet azért mondják el az alkotók, mert az a világ, amiben élünk, ezt sugallja, hogy erről kell beszélni. Igaz, hogy ez egy fikció, de mégiscsak ami kikényszerítette ennek a, ha tetszik, idézőjelbe teszem ezt a kényszer, de mégiscsak egy morális, hatalmas morális felelősség által hajtva ez a két csodálatos ember, annyira szeretem őket, ilyen szelid angyalok, és hogy ilyen mélyen és ilyen nagy felelősséggel gondoltak bele az ő személyes sorsukon keresztül mindannyiunk sorsába és jövőjébe. Mi történt a fákkal? Tudom, hogy már képes kommunikálni velük. Tolmácsoljon nekem. Nóra! Már nem válaszolnak. Itt ott van egy pár növény, egy ilyen szituációban, amikor valamilyen nagyon izolált, hogy mindig az jut eszünkbe, hogy az édenkert. Hogy valami, ami egy ilyen paradicsomi állapot, talán a növények miatt, de az édenkertben ugye van két fontos szereplő, egy nő és egy férfi. Leegyszerűsítve az emberiség. És ti is egy nő, meg egy férfi vagytok. Ti egy párt alkottok? Igen, mi egy pár vagyunk. Ti egy szerelem vagytok? Igen. Szerintem valahol tudatalat biztos, hogy összefügg, de azt gondolom, hogy a fejlesztés során, vagy az írás során szerintem az ember nem gondol erre, hogy mennyire adja bele önmagát. Tehát szerintem, amikor a végén látod a filmet, akkor jössz rá, hogy,
hogy mennyi minden tükröződik benne. És ez a film, ez 7 évig készült. 7 év, azt szokt, van, akik azt mondják, hogy a párkapcsolatok 7 évente újulnak, meg szétmennek, újabb fejezet kezdődik. Nektek mit jelentett ez a 7 év? Hát ez egy hosszú távfutás volt nekünk. Hányszor vesztetek összeközben? Minden nap. Hogy? Minden nap. Minden nap. Persze. És ki a veszekedősebb? Én nem hívnám ezt veszekedésnek, ezek viták, amik tök normálisak szerintem, amikor emberek együtt dolgoznak. Tehát ugye mi egy folyamatos párbeszédben vagyunk ketten, folyamatos párbeszédben vagyunk a többi emberrel, akikkel együtt dolgozunk, és nyilván, hogy vannak nézeteltéréseink, és nyilván egy csomó mindenről különböző ötleteink vannak, de ezt, mivel már elég régóta dolgozunk együtt Tivivel, és ugye pici, apró projektekkel kezdtük, és úgy jöttek velünk egyre nagyobb feladatok szembe, azt gondolom, hogy megtanultuk ezt külön választani, tehát lehet, hogy van egy marha nagy vitánk délelőtt, mondjuk a forgatókönyvről, vagy a látványban valamiből, vagy akármiről, de délben tök normálisan le tudunk ülni együtt ebédelni, és mondjuk ezt a feszkót nem visszük be az ebédbe. Ez milyen fantáziati filmetekben, hogy egy ilyen halkonzerv az tulajdonképpen a luxus maga? Nem igazán luxus, hanem valami bizarr emléke a letűnt világnak. És ugye, hogyha ezt a halat nézzük, ezt a halat vizuálisan is megesszük. Tulajdonképpen, tehát ez nincs annyira feldolgozva, hogy ne ismert fel. Ez egy állat. Igen, ez egy állat. És azt szeretük volna... Ott a filmbeli hősöknek nincs kenyerük, nem tud sütni senki kenyeret. És hogy azt szeretük volna, hogy egy olyan étel előkerüljön, ami egy kicsit megosztó, és valóban egy valódi állatot kelljen megenniük a szereplőinknek, akik soha életükben nem ettek ilyen jellegű ételt.